Sziasztok! Itt is vagyok a második résszel. Ittam egy kis vizet, kiszáradt a szám, úgyhogy folytatom is a második résszel. Akik most kapcsolódnak be, azoknak mondom ismét, hogy az én 3-as kapcsolati olvasásomban van egy pár, akik együtt élik a mindennapjaikat, egy másik pár, akik energetikailag kapcsolódnak, de a mindennapjaikat nem egy háztartásban élik, és a középső személy az mind a két párban ugyanaz, és ők lehetnek különböző nem kombinációkban, férfi-férfi, nő-nő, tehát úgy, ahogyan az a ti élethelyzetek leírja. Az első részben arról volt szó, ugyanígy megtaláljátok egyes számmal, hogy milyen az ő kapcsolatuk jelenleg, és mit gondolnak egymásról. Abban már némileg benne van az, hogy mit szeretnének tulajdonképpen a másiktól mindegyik kapcsolatban, illetve arra is utalnak ezek a gondolatok, hogy milyen kétségeik vannak, mit gyötri őket, úgyhogy az előző részből ezt is megtudhatjátok, ezért javasolt megnézni. És így, hogy ilyen viszonylag rövidebb, így több mindent megmaradhat egy-egy videóból, úgyhogy belekezdünk most ebben a részben, megnézzük azt, hogy milyen érzések vannak egymás iránt az egymással kapcsolatban lévőknél. Először azokat nézzük meg, akik együtt élik a mindennapjaikat, egy családban, egy közösségben élnek, egy családi közösségben élnek, egy párkapcsolatban, és az ő érzéseiket kérdezzük most, hogy mit éreznek egymás iránt, kettőt kérek, és először az együtt élő társ hogyan érez a középső személy iránt. Ez a kérdés, az együtt élő társ hogyan érez a középső személy iránt. És a középső személy a társ iránt, mit érez iránta. No, hát én azt gondolom, hogy itt az együtt élő társ nem biztos, hogy hűséges. Mert hogy vagy pedig nagyon-nagyon kitartó hűséggel van a középső személy iránt. Tulajdonképpen lehetséges, majd mindjárt rá is kérdezünk, hogy akkor melyiknek van nagyobb esélye, majd talán alapokból kiderül, és akkor mindjárt is nézzük, hogy a hamisságra mit tudhatunk meg, tehát hogy mennyire hűséggel, vagy mennyire kitartó ebben a kapcsolatban, lássuk. Hamisságra kérek szépen. A hamisságra kérek. És a hűségre is kérek. Nos, itt egész eddig nem volt szó arról, hogy 3-as kapcsolat lehetséges. Itt a féltékenység megjelen, de én továbbra is azt érzékelem, illetve most úgy módosítanám azt, hogy nem kifelé kacsingathatás, hanem sokkal inkább, amit másodjára mondtam, hogy bármi áron kitart emellett a kapcsolat mellett, még akkor is, hogyha elképesztő benne a féltékenység, elképesztő méreteket ölt benne a féltékenység, mert nagyon fél attól, hogy egyedül marad, nagyon fél az egyedül léttől, és abban reménykedik, hogy a középső személy is kitart majd mellette, mert hogy az is fél az egyedül léttől. Hát ez nem jó ok. Ez nem jó ok az együttlétre, különösen akkor nem, hogyha már a hétköznapok sem nagyon tudnak működni, hogyha ott is veszekedés és vita van folyamatosan. Na de megnézzük, hogy mit érez akkor a középső személy. Hát a középső személy úgy érzi, hogy itt a kettejük életében valami újszerű szokások vannak, és ezt én nem úgy érzem, hogy ennek nagyon örülne. Na de nézzük itt az örvendezést, hogy erről mit tudhatunk meg itt a szokásaikról.
és a gyermeket is azzal kapcsolatos milyen újak. Elképzelhető, hogy itt ez arra is utalhat, hogy némely esetben az az újfajta szokás, hogy a társ fölajánlkozik, vagy olyan módon közeledik a középső személyhez, ahogy azt már nagyon régen tette, és ez az újfajta szokás az, amire itt most az érzéseiben megjelenik a középső személynek. Tehát, hogy itt úgymond hozzuk elő a régi dolgokat, a régi szokásainkat, a régi érzéseinket, vagy majdnem azokat, és itt ez meglepetésként éri a középső személyt, nem nagyon tud vele mit kezdeni. Nem azt mondom, hogy teljesen hidegen hagyja, de mert talán emlékeztek rá, hogy a gondolatáinál ezzel kapcsolatosan igencsak határozottan megjelentek a dolgok, de ez minden esetre megütközik rajta, vagy feltűnt neki, hogy itt változás van. És ilyen esetben, mint ahogy itt mondtam, a társ részéről, lehet, hogy ő belegondolt abba, hogy ő nem akar egyedül maradni, és akkor hát mondjuk nem biztos, hogy ennyire tudatosan, de lehet, hogy végig gondolta azt is, hogy hát akkor ne menjen már a harmadik személyhez, akkor itthon is elrendezhetünk mindent, ami szükséges. Én ezt nem érzem elég alapnak, egyik fél részéről sem ahhoz, hogy még további 10-20 évet, 30-at együtt töltsenek. Az biztosan, ez ahhoz biztosan kevés, illetve el lehet tölteni, csak a miensége az nem mindegy, másrészt pedig a következő 30 év, na hát az biztosan nem erről fog szólni, mármint energetikailag. És itt próbálom mindig elmondani, hogy most egy olyan időszak indul el, már elkezdődött 2025-ben, de 2026-ban meg nagyon mennek tovább a dolgok, amikor elválik az ocsú a búzától, mert itt kiderülnek valódi mély érzések, felszínre jönnek a karmikus feladatok, az mindenkinek a születési képletétől függ, hogy mikor, de most az elkövetkezendő időszakban biztos. Azzal, hogy a Plutó belépett a vízöntőbe, ő egy felforgató, ott abban a jelben. Mindent, ami megszokott, azt vagy az eddigi megszokott dolgokat, azt ő kiborítja, kiönti az asztalra, és akkor lássuk, hogy van-e mögötte igazi, és ha nincs mögötte igazi, azt ő onnan el fogja takarítani. Ezért mondom, így vagy úgy, és ezt mindent bele lehet érteni, hogy mi eltakarít, így vagy úgy. Gyakran hallom emberektől azt is, hogy nagyon sok barátja, ismerőse ment el betegségben, balesetben, és ez is beletartozik az így vagy úgyba. Tehát, hogy így ilyen ereje van a Plutónak ott a vízöntőben, hogy ami nem képes a rugalmas változtatásra, az borítja, töri, kidobja. Na megnézzük akkor a másik párost. Ők hogyan éreznek egymás iránt, tehát először, itt is kettőt kérek, és akkor először a középső személy mit érez a harmadik személy iránt? Mit érez a középső személy a harmadik személy iránt? Mit érez? És a harmadik személy a középső iránt. A kevés pénzre kérnék szépen.
és a vágyra is. És megmondom, azért kértem rá, mert amikor kirágtam azt a kettőt, és még a harmadik személyét nem is, az jött közben, hogy csillapíthatatlan vágyat érez. És kíváncsi voltam, hogy tényleg az alátámasztó lapok azok is erről beszélnek-e, de igazából erről beszélnek. Valóban csillapíthatatlan vágyat érez a harmadik személy iránt. Ott az előbb a másik kapcsolatban mondtam, hogy az ott nagyon kevés érzelmileg, amit ott ők egymás iránt éreznek valójában. De itt a vágy nem csak a testi vágyat mutatja, hanem azt, hogy keveset vannak együtt, kevés az, amit ők együtt megélnek, nagyon-nagyon ennek ellenére nagyon-nagyon jó és nagyon emelő számukra, és közben a középső személy fejében állandóan ott van a másik kapcsolat és a másik társa, hogy azzal mi van. És láthatóan itt nagyon jól érzi magát, a harmadik személlyel bensőségesebb a viszonya, viszont a megszokás az meg a meglévő kapcsolatához viszi vissza, mondjuk így. És akkor a harmadik személynél pedig azt látom, hogy ő tele van félelemmel, féltékenységgel ez a meglévő távolság miatt, és akkor megnézzük, hogy mi ez itt a féltékenység, milyen félelemről van itt szó, miről van itt szó, és a katonatisztre is kérnék szépen. Ez az előzőnek a folytatása tulajdonképpen, vagy legalábbis megvan a koherens kapcsolat a két videó között, tartalma között, mert itt arról azt mutatja az érzésben a harmadik személy, hogy a kettejük közötti távolság miatt hát tulajdonképpen féltékenység van benne. És akkor is az van benne, hogyha valaki ezt így azt akarja magával elhitetni, hogy de hát én nem vagyok féltékeny. Itt azt mutatják a lapok, hogy de jó lenne sokkal nagyobb őszinteség, mert valójában ott van a féltékenység. Én azt látom, hogy nagyon-nagyon kevés százalékban van azoknak a száma, akik ilyen hármas kapcsolatban vannak, és nincsen bennük semmilyen féltékenység azzal szemben, akivel együtt éli a napjait a középső személy. Ez nagyon-nagyon nem ez mutatkozik, nem ez látszik. Itt valójában az van, és itt jó lenne itt is az őszinteséggel kezdeni, hogy miért érzek fájdalmat, és amit már elmondtam, hogy ez milyen, tehát hogy ez egy hármas kapcsolat, itt ezen tisztában kell lenni, és ha nem akarok, akkor viszont, vagyis ezt nem tudom elviselni, akkor viszont változtassak rajta, és akkor én vagyok az, akit változtatni tud rajta. És nekem kell meglépnem azokat a dolgokat, amire szükség van. És itt elnyomja ez az érzés tulajdonképpen a benne lévő kedvesebb érzéseket. Biztos, hogy vannak, különben nem lenne ilyen kitartó a harmadik személy, de ez a fájdalom és félelem és féltékenység, és mi lesz, hogy lesz, ezek az energiája, ez teljesen elnyomja az egyéb érzéseket ebben a kapcsolatban. Na, és akkor megnézzük, hogy hogyan alakul a következő 1-2 hétben, hogyan alakulnak a kapcsolatok.
először az együtt élő párnak a kapcsolata hogyan alakul a következő időszakban. Hát nem egész 2 hét múlva, másfél hét múlva a Neptunusz átlép a Kós jegyébe, és innentől kezdve tulajdonképpen szembe jön velünk a valóság, azok a ködösség, amivel próbáltuk eltakarni az igazságot, vagy nem akartunk szembenézni, az elkezd egyenként szembe jönni azokban az életterületeken, ahol éppen a Neptunusz a Kósban tartózkodik, úgyhogy erre nézzük meg azt, hogy mit mutat ezeknek a együttélőknek a kártya, milyen energiát mutatnak. Ugyanis ugyanaz az energia van az égen, mint itt a lapokban. Egy energia van, különböző módokon lehet olvasni. Mindenki, aki ilyen kártyaolvasó, az különböző módokon olvassa. Van, aki nem energiát, hanem kártyát olvas, ők ezt is írják ki, én az energiákat olvasom, és ezek az energiák, azok az energiák, amit számunkra az égiek előkészítettek. De azt tudni kell, ebbe bele tartozik a karmánk is, és bele tartozik azok a feladatok, amivel mindannyian születünk. És aki itt van és ebben nem hisz, annak javaslom, hogy ezen gondolkodjon el, mert bizony ezek így működnek, mint ahogy itt is az látszik, hogy a következő 1-2 hetes időszakban ezeknél az ennél az együtt élő párnál, hát a különválás, illetve a kapcsolatuknak az elbizonytalanodása, az bizony szóba kerül. És ahogy kezdtem az előbb, hogy a Neptunusz belép a Kosba január 26-án, már az azt megelőző néhány napban is rengeteg vita, tehát a jövő hét második felében, amikor készítem a videót, rengeteg vita és nehézség kerülhet elő, ami ugye a fiókba el lett rakva, hogy jó, akkor ezzel nem foglalkozunk, és bizony elindulnak azok így a hétköznapokkal kapcsolatos ilyen kis bagatell dolgokból kezdődhetnek, és akkor ennek kapcsán hullhat le a lepel a nagyobbakról is, mind a két irányból, tehát mind a társ és mind a középső személy részéről is. Ez nem azt jelenti, hogy itt hamar vállásra kerül a sor, de minden esetre sokkal erőteljesebben megjelenik ennek az energiája. És ezekről viszont például az, hogy hol lesz vállás, vagy hol van nagy valószínűsége, vagy lehetősége, meg melyik családban a vállásnak, azt viszont lehet látni például egy nagyon jól bekorrigált, bepontosított asztrológiai képletben, és azt erre az évre előre lehet vetítve, vagy előre vetítve meg lehet nézni, ugyanígy például, hogy van esély arra, hogy születik gyerek vagy unoka. Ilyenekre is nagyon pontosan lehet, viszont egy nagyon pontos bepontosítást igényel, ezt nagyon-nagyon kevesek szánják rá az időt, mert ez nagyon időigényes, még így is, hogy számítógépet csináljuk. Na, és megnézzük akkor, hogy mit jelent itt ez az özvegyasszony. Nekem például az unokáim születését, mindegyiket, amelyik idén elvileg érkezik, ő is ott van benne. Ráadásul, szóval, hogy így a lehetőségét mutatja a horoszkóp, úgyhogy ilyen nagyon, meg a gyerekeket is, amikor érkeznek, azt is nagyon-nagyon jól lehet látni, és egyébként a kórházban töltött időmet is mutatta, például az enyémben. De azt látjuk, hogy itt az özvegyasszonyra tekintetében itt megjelenik vagy az ő gondolatában, vagy az ő vele kapcsolatos gondolatvilágban az, hogy a vagyon, a pénz és hogyha a középső személy részéről jelenik meg, akkor viszont az, hogy
az együttmaradással együtt a fájdalom, a szomorúság és a gyász is marad. És itt valójában ilyen esetben például nem kerül sörválásra is, ahogy az előbb is az érzéseknél is már láttuk, hogy ők mind a ketten tulajdonképpen a közös úton gondolkodnak tovább, vagy érzéseik alapján ott maradnának továbbra is. Ezeket kell helyre tenni magunkban, és itt akkor megint az önmunkától, vagy arra hívom fel a figyelmet, hogy például, ha olyan módon maradunk együtt, hogy nem játsszuk el azt, hogy én milyen megbocsátó, és milyen kedves, és milyen rendes vagyok, hogy mégis te itt maradhatsz, hanem megállapodunk, hogy nekünk ez mind a kettőnknek kényelmes, és mi azért, hogy a család így, főleg a gyerekek, meg az unokák azt éljék meg, hogy ez egy család, ezért mi együtt maradunk, de semmit nem teszünk azért, hogy eljátsszuk ezt, és nyílt kártyákkal játsszuk. Ez sokkal, mondjuk így tisztességesebb megoldás, és ebben az esetben akkor nem gyilkolják egymást. Ezzel megint csak tudnak karmát oldani, mert itt az a lényeg, hogy ismerjük be azt, hogy milyen problémáink vannak egymással, és azt beszéljük meg. Ez lenne a lényege tulajdonképpen ennek a vállásnak is, mert ez nem egy végleges különvállást, ez nem egy végleges szakítást mutat, ez azt mutatja, hogy itt a kapcsolatnak bizony törésponti lehetősége van. Tehát, hogy megszűnjön a kapcsolat, és itt még lehet másképp is változtatni, másképp is választani, és ez viszont a szabad akarat részeként van. Most mondok egy példát, tehát, hogy ők mondjuk egy kisebbséghez tartoznak, és abban a kisebbségben nem nagyon szokás válni. Nem nagyon szokás a családot felborítani, és eddig gyilkolták úgymond egymást, érzelmileg is, vagy akár fizikálisan is, mert nem tudták elviselni, és jó lenne, hogyha odáig eljutnának, hogy akkor azt mondanánk, hogy elegem van, és akkor ezt meg ezt vállalom, te meg ezt vállalod, és eljátszuk a külvilágnak, hogy család vagyunk, itthon elmondjuk a gyerekeknek, hogy mi a helyzet, és ők is örülnek, mert együtt vagyunk, mi meg így élünk, és kész. És akkor így egészen más lenne, mert hogy ott nem divat válni, és akkor nem vonnák a fejükre az egész közösségnek a haragját, meg tehát, hogy ez lenne mondjuk egymással tisztességes. Persze, hogyha valaki a másikat ki akarja használni, vagy ellene akarja hangolni a többieket, akkor azt is tudja, és manipulálni így a közösséget. De ezeken minden külön-külön érdemes elgondolkodni, főleg egy ilyen helyzetben, hogy akkor mi az, amit fontosnak tartok, hogy például itt én vagyok a fontos, hogy én rólam mit gondolnak, vagy a családom fontos, és hogy akkor ők hogyan élik meg ők mit gondolnak, és akár velük megbeszélni. Itt most azért beszélek itt, mert ez nagyon erősen érzem itt ennek az energiáját, úgyhogy ezt itt, aki ebben érintett, neki szándékoztam ezekkel a kérdésekkel olyan önvizsgálatot tartani, amit mindenkinek magának kell megtenni, és magának kell döntést hozni benne. Hát én remélem, hogy sikerül. Na és akkor megnézzük, hogy a másik kapcsolatban mi várható. Bármelyik, tehát a középső személy és a társ részéről is felmerülhet. Ez mind a kettőnél lehetséges, úgyhogy ilyen módon hallgassátok azt, amit az előbb mondtam. Tehát megnézzük, hogy akik nem élnek együtt, annál a párnál mi várható a következő 1-2 hétben, náluk mi várható a következő 1-2 hétben. Hát itt marad továbbra is a féltékenység, viszont
Ami látható itt az, hogy ők azért sokkal jobban egymásra vannak hangolódva, mint a másik kapcsolatban, de itt sokkal több a bizonytalanság. Még itt nincsenek se azok a negatív szokások, se a pozitív szokások nem alakultak ki ebben a kapcsolatban, úgy látom. Tehát a bizonytalanságot én ilyen értelemben értem, hogy nem ismerik annyira egymást, mint amennyire itt a jelen szituációban az hasznos lenne. És ezért mondtam például az első részben is azt, hogy föl lehet használni ezeket az információkat, amiket én elmondok, arra, hogy meg kérdéseket, arra, hogy megismerjük magunkat és a másik személyt is őszintén, és hogy úgy is kell-e, úgy is jó-e, és hogy én milyen változtatásokat csinálhatnék magamon ahhoz, hogy nem azért, hogy jobban káljak, hanem hogy én jobban érezzem magam. És akkor ezt is részletesen elmondtam az első részben. Na nézzük akkor itt a féltékenységet. Hát itt azért a veszteségtől való nagyon nagy beteges félelem, az itt nagyon itt van, de attól való félelem is, hogy ők nem találkoznak. Mind a két fél részéről én úgy gondolom, tehát, hogy itt a középső személy is úgy van, hogy bár azt az otthonit szeretném megtartani, de ezt is. És itt azt kell akkor eldönteni a harmadik személynek, hogy ilyen áron is bevállalja. Itt, ha most nem tud kilépni abból, meg nem akar kilépni abból a kapcsolatból, akkor biztosan nem is fog már. Tehát itt, na nézzük az özvegyasszonyt. Igen, itt én azt gondolom, hogy elég sok hamis gondolattal áltatja magát itt a harmadik személy, mert hogy majd ez lesz, majd az lesz. Én azt tapasztalom, hogy ha az első fellángolásos időszakban, ami azt jelenti, hogy az első évben, amikor összejön egy ilyen harmadik feles kapcsolódás, ott az első évben nem történik meg az elköltözés, akkor utána nem szabad arra várni, vagyis ilyen módon kitartani mellette és úgy várni, hogy ő megváltozzon, mert nem fog. Mert akkor onnantól kezdve ő már tudja, hogy én itt bármit csinálhatok, és a harmadik fél az megvárni fog rám. Itt ez az, amit érdemes végig gondolni, hogy ilyen áron is maradok-e benne, mert az látszik, hogy a középső személynek ez szüksége van erre a kapcsolatra, nem azért, hogy házasság legyen belőle. Pillanatnyilag nem azt látja benne. Szeretne ő tartós kapcsolatot, de harmadik feles tartós kapcsolatot. Nem kétszemélyeset. Úgyhogy itt ez az, amit én most így ezzel kapcsolatban el tudok mondani. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok és megnézitek, tehát az első részben megtudhatjátok, hogy jelenleg hogy van, és most itt láthatjuk, hogy hogyan alakul majd később a kétféle kapcsolat. A gondolatokat is ott tudhatjuk meg, és ott abból már bizony a szándékokat is jobban látható, és azt akkor ott meg tudjátok nézni, akár többször is, mert így rövidebb és talán jobban érthető is, és jobban átgondolható, amit hallottatok, mert azért nagyon sok mindent mondok, és remélem, hogy hasznosnak találjátok így, amit elmondok. Én olyan célból mondom el, hogy ez mint egy házi feladat, így szoktam, akikkel dolgozunk, így önismereti munkát végzünk, azoknak is ilyen gondolkodtató kérdéseket házi feladatként, hogy ezt mindenki magának kell végig gondolni, és gyakran sírással jár a válasz, mert az viszont itt akkor most elmondom, hogy például azért jár sírással,
mert több évtizeden keresztül elmaradt a sírás, mindig lenyomtuk, mindig olyankor jött volna ránk, vagy olyankor sírtunk volna, amikor kellemetlen, vagy ránk szóltak, hogy ne sírjál már, meg hogy nem kell sírni, és akkor azt most ki kell engedni. Tehát azt ki kell sírni, az nem tűnik el magától. És ez az önmunka. Hogy azok, és addig nincs is érzés, addig nincsen elköteleződés, az nagyon, ezek a el nem sírt könnyek, azok ott vannak bennünk, mint érzelmi blokkok, és ezek az el nem sírt könnyek azok, amelyek megakadályozzák azt, hogy mi úgy önfeledten tudjunk szeretni. Nagyon sokan vagyunk abban a cipőben, hogy nem is tudjuk úgy igazán fiatalabb korban, amíg ez a sok sírást el nem intézzük, hogy milyen is igazából érezni. Hiszünk valamit az érzéseinkről, de amikor így elkezdenek így leesni a súlyok, a sírások hatására, akkor onnantól kezdve kezdünk érezni úgy igazán. És ennek is most jön majd el az ideje, és engedjük meg magunknak, én ezt erre biztatok mindenkit. És köszönöm, hogyha itt vagytok, és megnézitek a videót, a lájkot, a feliratkozást, és köszönöm a kommenteket is, és mindenkinek minden jót kívánok ebben a kapcsolódásban. Sziasztok!